kísérleti kamrába helyezett növények fekete, zsíros masszává bomlottak. A ketrezben tartott állatok vére megalvadt, testük percek alatt elhalt. A látvány kimondhatatlan borzalom volt. Áll egy titkos SS jelentésben 1944 végén, mely a Die Glocke, a harangkult nevű kísérlet eredményeit összegzi. Ez a részlet bajós bepillantást enged a náci Németország egyik legtitokzatosabb Wunderwaffe projektjébe. A háború végnapjaiban állítólag olyan csodafegyvereken dolgoztak a harmadik birodalom mélyén, melyek máig legendákat szülnek. Egy harang alakú, ismeretlen rendeltetésű eszközön és tányérformájú repülőkorongokon. A következőkben, mint egy dokumentumfilmben, feltárjuk ezen titkos projektek történelmi hátterét, technikai részleteit és az alternatív elméleteket, melyek a Die Glocke és a Haunebu repülőcsészealjak köré fonódtak. Előtte azonban megkérnélek, hogy iratkozz fel a csatornára és kapcsold be az értesítéseket is a kis csengő ikonra kattintva. Valamint, ha tetszett a videó, lájkold és írd meg a véleményedet kommentben. Köszönöm! 1944-45-ben, a háború elvesztése küszöbén Hitler Németországa kétségbe esetten kutatott Wunderwaffe, azaz csodafegyverek után, melyektől a fordulatot remélte. Valóban születtek is úttörő fegyverek, például a V-2 ballisztikus rakéta és az ME-262 sugárhajtású vadászgép. De a propaganda ezeknél is fantasztikusabb eszközökről suttogott. A birodalmi vezetés rengeteg erőforrást ölt alternatív technológiákba és okkult tudományokba is, bízva abban, hogy egy csodafegyver megfordíthatja a történelem kerekét. Ennek a légkörnek a szülötte a Die Glocke legendája is, mely először a 2000-es években került napvilágra, Igor Witkowski lengyel kutató könyvében. Witkowski azt állította, hogy egy lengyel hírszerzési kapcsolata révén hozzáfért egy 1945 utáni kihallgatási jegyzőkönyvhöz, melyben Jakob Sporrenberg SS tábornok, aki a háború után háborús bűnösként került bíróság elé, vallomást tett egy titokzatos harang nevű eszközről. Jegyzőkönyv szerint 1944-ben Alsó-Sziléziában a cseh határ közelében a Wenceslaus bánya mélyén különös kísérletek zajlottak. A projektet állítólag a retteget SS felügyelte, élén Hans Kammler SS tábornokkal, aki már korábban is számos titkos fegyverprogramot, köztük a V-2 rakétákét irányított. A harang projekt olyan fontos volt a náci vezetésnek, hogy Sporrenberg szerint Kammler parancsba adta 60 tudós és mérnök kivégzését, miután az eszközt bevetették, nehogy bárki más is ismeretekhez jusson róla. Sporrenberg ezt a háború után egy eskü alatt tett írásbeli nyilatkozatában vallotta be. Állítólagos Sporrenberg vallomás szerint. A készülék egy harang alakú objektum volt, körülbelül 4,5 méter magas, és 2,5 méter széles. Vastag, fémes burok borította. Belsejében két, egymással ellentétes irányban forgó hengert helyeztek el. A hengereket egy ibolya színű fénylő anyaggal töltötték fel, amit Xerom 525-nek neveztek. A működtetés közben sugárzás jelent meg a tárgy körül. A közelben tartott állatok perceken belül elpusztultak, az emberek pedig borzalmas szenvedések közepette haltak meg. A testüket bevérzések, idegrendszeri károsodások és deformációk érték. A Die Glocke leírása a szemtanúk beszámolói és utólagos rekonstrukciók alapján bontakozik ki. Nick Cook, a Jane's Defense Weekly volt szerkesztője, aki Witkowski nyomán angol nyelven is ismertétette a történetet, úgy írta le az eszközt, mint egy kb. 4 méter magas és 2,3 méter átmérőjű harang alakú szerkezetet, kemény, nehéz fémből, külső falát okkultnak tűnő jelek és ismeretlen szimbólumok díszíthették. Belsejében két egymással ellentétes irányban, nagy sebességgel forgó dob helyezkedett el, melyek egy titokzatos higanyszerű folyadékkal voltak feltöltve. Ezt az ibolyakék fényben derengő fémes folyadékot kódnéven Xerom 525 emlegették, és magas radioaktivitása miatt 1 méter magas, ólommal bélelt termoszban tárolták, amikor épp nem a készülékben volt. A keverékben állítólag további különleges összetevők, például tórium és berillium peroxid is szerepet kaptak a kísérletek során.
A berendezés működtetése során furcsa és veszélyes jelenségeket figyeltek meg. A forgódobok aktiválásakor a Die Glocke erős elektromágneses mezőt és ionizáló sugárzást bocsátott ki. A közvetlen közelében lévő élő szövetekre pusztító hatással volt, a növények azonnal elszenesedtek, vagy nyálkás fekete trutymóvá omlottak szét, az állatok idegrendszere felmondta a szolgálatot, végtagjaik rángatózni kezdtek, vérük pedig kocsonyássá sűrűsödött. Innen ered a nyitó idézetünk is, amely egy állítólagos SS kutató rémült jelentéséből származik. A projekt elején dolgozó 7 tudós közül 5 a kísérletek során életét vesztette a sugárzás és egyéb ismeretlen hatások miatt. A túlélőket, a szóbeszéd szerint, később likvidálták a titoktartás érdekében. Kammler tábornok 1945 áprilisában személyesen felügyelte a helyszín eltüntetését. A Die Glocke berendezést és minden kapcsolódó dokumentációt elszállíttatott, majd a program kulcsemberei nyomtalanul eltűntek. 1950-ben Rudolf Schriever, mérnök, vallomást tett a Der Spiegel című újságnak, melyben elárulta, hogy egy kör alakú repülőszerkezet tervein dolgoztam, amely képes lett volna a függőleges felszállásra és a nagysebességű repülésre. A projekt során fa- és fémmodelleket készítettünk, de a háború végén minden tervrajz és prototípus eltűnt. Hogy hová kerültek, azt a mai napig nem tudom. a Die Glocke fő kísérleti helyszíne a lengyelországi Ludwikowice-Klockije, német nevén Ludwigsdorf melletti Wenceslaus bánya környékén volt. Egy titkos objektumban, mely a Der Ries óriás fedő nevű óriás alagutak hálózatához tartozott. A náci Németország a háború során több föld alatti létesítményt épített itt. Kényszermunkások a közeli Gross-Rosen koncentrációs tábor rabjai segítségével. A hegy gyomrában futó alagutak célja máig vita tárgya. Egyes történészek szerint föld alatti gyárakat vagy vezénylési központokat akartak itt kialakítani. Az alternatív történetek hívei azonban úgy tartják, hogy a Der Ries egyik terme adott otthont a Die Glocke kísérleteinek. A vastag beton, körgyűrűszerű keret egyesek szerint a Die Glocke tesztálványaként szolgált, amelyhez a harangot rögzítették a kísérletek idején. Kritikusok ugyanakkor rámutatnak, hogy ugyanez a szerkezet sokkal inkább emlékeztet egy hűtőtorony beton alapzatára, mintsem antigravitációs berendezés indító állványára. A helyiek mucsovapka, legyecskelégycsapó néven ismerik a különös romot, utalva rá, hogy akár egy óriási rovarfogó eszköz maradványa is lehetne. Ezzel is a funkciója körüli bizonytalanságot gúnyolják. A környéken létrehozott kis múzeum, Mölke Múzeum, a turistáknak vegyesen mutat be hagyományos fegyvermaradványokat és a hely legendájához kapcsolódó tablókat, köztük a náci csodafegyverekről szóló dokumentumokat és fotókat. Magát a Die Glocke eszközt állítólag ezen a helyen utoljára 1945 májusában látták. A szemtanúk arról számoltak be, hogy egy éjszaka a bánya területén erős vibráció és lila fényjelenség kíséretében a harang működésbe lépett. Majd Kammler parancsára a teljes kutatóbrigádot megsemmisítették, az eszközt pedig elszállították ismeretlen irányba. Nem sokkal később a körzetet a szovjet csapatok foglalták el, de nekik, hivatalos források szerint semmiféle különös gépezetet nem sikerült ott találniuk. A henge, kőkeret, azonban mindmáig ott áll a lengyel hegyek között, mint néma tanúja valaminek, ami talán meg sem történt. Vagy épp olyasmi történt ott, amit máig homály fed. A Die Glocke története szorosan összefonódott egy másik, hasonlóan fantasztikus témával, a náci repülő csészealjak mítoszával. Már a háború alatt felröppentek hírek furcsa, gömbszerű fényjelenségekről. A pilóták ezeket Foo Fightereknek nevezték el, valamint fantomgépekről, Ghost Rockets, és korong alakú repülőtárgyakról. A háború utáni évtizedekben aztán összeesküvés elméletek születtek arról, hogy Hitler titokban fejlett UFO technológiát fejlesztett ki. A legismertebb történetek szerint a Vril társaság és a Thule társaság okkult médiumai által szerzett idegen műszaki ismeretek alapján a német mérnökök tányér alakú repülőszerkezeteket építettek, melyek képesek voltak a hagyományos fizika korlátait meghaladva repülni.
1953-ban megjelent levélrészlet egy osztrák mérnöktől. Repülő csészealjakat építettünk Bohémiában és a Szudéta vidéken. A barátom e szerkezetek egyik kísérleti pilótája volt. 1943-ban egy nap az egész üzemet szétszerelték, és tehervonatokkal ismeretlen helyekre szállították. Attól a naptól fogva soha többé nem hallottam a barátomról, a tesztpilótáról. Mellesleg a szétszerelésre közvetlenül Adolf Hitlertől jött a parancs. E legendárium központi elemei a Honebu típusú repülőkorongok. A monda szerint a Honebu egy prototípusa már 1939-ben felszállt, és 52 tesztrepülést hajtott végre. Ez a korongkabot 25 méter átmérőjű volt, 8 fős személyzettel, és egy különleges Thule-Triebwerk 7B tachyon meghajtó hajtotta, mely ellenőrzött magnetikus mező impulzusokkal tette lehetővé a lebegést és az elképesztő sebességű repülést. A Honebu egy még csak rövid ideig, pár percig tudott egy helyben lebegni, és 4800 km/órás sebességet elérni, elméletben akár 17 000 km/órát. A fejlesztések azonban folytak. 1943-ban elkészült a nagyobb Honebu 2, már 26 méter átmérővel. Ez a verzió 9 fős legénységgel, akár 6000 km/óra sebességgel is repülhetett. Egyes források szerint 21 000 km/óra csúcssebességgel, és 55 órás repülési tartamra volt képes. Sőt, dupla falu páncélzata, Victalen nevű különleges anyagból készült, e páncélzat révén a nagy hőterhelést is bírta. 1944-ben állítólag 2 prototípusát is megépítették a Honebu 2 Dostra jelzésű hadászati változatnak, immár 20 fős személyzettel, és tényleges hiperhangsebességre, 21 000 km/óra felett volt képes repülni. A program csúcspontjaként pedig létrejött egyetlen példány a gigantikus Honebu 3-ból, 71 méteres átmérővel, 32 fős legénységgel, tripla falu páncélzattal. Ezt a légi csatahajót 4 darab 3 csövű, hajóágyú kaliberű lövegtoronnyal is felszerelték. Repülési tartamát pedig hetekben mérték. Állítólag 7 és 8 hétig tudott a levegőben maradni megszakítás nélkül. A Honebu 3 1945 tavaszáig 19 tesztrepülést teljesített, és feljegyzések szerint 7000 és 40 000 km/óra sebességtartományban mozgott, sőt, űrrepülésre is képes volt. Ezt szánták volna a náci vezetők végső menekülőjárművének, mellyel 1945 márciusában a Thule és Vril társaság tagjait kimenekítik a szövetségesek szorításából. A Honebu sorozat állítólag szegecselt fémtesttel, erős páncélzattal készült, és különleges Thule-tachyonator meghajtással működött, ami a higany alapú plazma forgatásával hozott létre antigravitációs hatást. Az ilyen korong alakú gépek elméletét Viktor Schauberger osztrák feltaláló munkái is inspirálhatták, aki a természetörvényeit tanulmányozva fejlesztett ki egy repulzin nevű turbinát. Őt magát a háború alatt Himmler arra kényszerítette, hogy dolgozzon egy sugárhajtás nélküli, implóziós repülőszerkezeten. Schauberger egy 1950-es évekbeli visszaemlékezésében azt állította. 1945. februárjában, Prágában egy általa fejlesztett repülőkorong 3 perc alatt 15 000 méteres magasságba emelkedett, és 2200 km/óra sebességet ért el. Az efféle beszámolók adták utóbba gerincét azoknak a híreszteléseknek, miszerint a németek a világ első UFO-it építették meg. Most pedig nézzünk meg néhány állítólagos beszámolót. Rudolf Lusár egykori német mérnök, aki a háború után a nyugati szövetségesek fegyverösszeírásán dolgozott. A második világháború német titkos fegyverei és továbbfejlesztésük című könyv szerzője. Rudolf Lusár a Fliegende Scheiben című fejezetben így ír. A munkán együtt dolgozó szakértők megerősítik, hogy az első repülőkorong típusú projektet 1941-ben indították. A repülő csészealjak terveit német részről Schriever, Habermohl és Mies szakértők, valamint az olasz Bellonzo készítették el. Habermohl és Schriever egy nagy felületű, gyűrű alakú szárnyat választottak, amely egy rögzített, kupola alakú pilótafülke körül forgott. Ez a gyűrű állítható tárcsaszerű szárnyfelületekből állt, amelyeket felszálláskor vagy vízszintes repüléshez megfelelő pozícióba lehetett állítani. Schriever és Habermohl, akik Prágában dolgoztak, 1945.
február 14-én felszálltak az első repülőkoronggal. 3 percen belül 12.400 méteres magasságba emelkedtek, és vízszintes repülésben 2000 km/h sebességet értek el. Végső célként a 4000 km/h elérését tűzték ki. Georg Klein egy német mérnök és ipari szakértő. A háború alatt a német fegyverkezési minisztérium kötelékében dolgozott hivatalos mérnökként és szakértőként. Az 1950-es években több interjúban és nyilatkozatban állította, hogy személyesen tudott a német repülőkorong Flugscheiben kísérletekről. 1945. február 14-én Prágában szemtanúja voltam egy ember által vezetett repülő csészealj első felszállásának. Ez a kísérleti gép 3 perc alatt elérte a 12.400 méteres repülési magasságot, és a vízszintes repülés során egy 2200 km/h csúcssebességet produkált. Der Spiegel 1950. március 30 számában megjelent egy interjú, amit Rudolf Schrieverrel készítettek. Rudolf Schriever, aki azt állítja, hogy a világ különböző mérnökei már az 1940-es évek elején kísérleteztek repülőcsészealjakkal, hajlandó lenne az Egyesült Államok számára 6-9 hónap alatt megépíteni egyet. A 40 éves mérnök, aki a Prágai Egyetemen végzett, azt mondta, hogy a háború összeomlása előtt készített terveket egy ilyen géphez, amelyet ő repülőpörgettyűnek nevezett, de a terveket ellopták a laboratóriumából. Azt állítja, hogy a gép képes lett volna 4200 km/h sebességre, 6400 km-es hatótávolsággal. Il Giornale d'Italia 1950. március 24. számában megjelent Giuseppe Belluzzo interjúja. A repülőtányérokat 1942-ben Olaszországban és Németországban tervezték. Belluzzo azt állította, hogy személyesen részt vett egy repülőkorong megtervezésében 1942-től kezdve. A repülőkorongok elvileg a naftát használták üzemanyagként, továbbá 2 hajtócsatornával és némi gyújtómechanizmussal rendelkeztek. Az üzemanyag elfogyása után a leszállás nagyon gyorsan, vagyis gravitáció segítségével történt volna. Belluzzo hangsúlyozta, hogy ez nem valami természetfeletti vagy marsi tárgy, hanem egyszerű, racionális technikai alkalmazás a korszerű és fejlett technológiából. A náci UFO mítosz nem létezhetne az okkult dimenzió nélkül, amely a harmadik birodalom bizonyos szegmenseit átszőtte. A történet középpontjában 2 titokzatos szervezet áll, a Thule társaság és a Vril társaság. Ezek a csoportok már a 20. század elején aktívak voltak Németországban, és a német nacionalizmust bizarr ezoterikus tanokkal ötvözték. Hitték, hogy léteznek ősi elveszett civilizációk, Atlantis, Hyperborea, stb., melyek ismertek egy univerzális életerő energiát, a Vrilt, és ennek segítségével fejlett technológiájuk volt. A Vril társaság médiummal, különleges képességű nőkkel dolgozott együtt. A leghíresebb közülük Maria Orsic volt, egy fiatal nő hosszú fonott hajjal, amit kozmikus antennaként hordott, így saját állítása szerint. Maria és társai transzban, automatikus írással próbáltak kapcsolatba lépni földön túli entitásokkal. A legenda szerint 1919-ben egy Berchtesgaden melletti vadászházban a Thule és Vril társaság tagjai előtt Maria Orsic idegen civilizációktól közvetített üzeneteket mutatott be. Az üzenetek egy része titkos templomos rúnákban, másik része egy ismeretlen keleti nyelven íródott, amelyet végül ókori sumer nyelvként azonosítottak. A médiumok lefordították a szövegeket, és döbbenten látták, hogy egy kör alakú repülőmasina tervrajzait tartalmazzák. Maria azt állította, a távoli Aldebaran csillagrendszer, a Bika csillagkép alfa csillaga 65 fényévre lakóitól kapta ezeket az instrukciókat telepatikus úton. Az idegenek szándéka, a történet egy verziója szerint nem a náci háborús törekvések támogatása volt, hanem azt remélték, hogy az ingyen energia és az űrutazás lehetőségének átadásával az emberiséget egyesítik és a háborúkat értelmetlenné teszik. Akárhogy is, a Thule és Vril tagjai kitörő lelkesedéssel vetették bele magukat a fordított mérnöki munkába, megpróbálták a kozmoszból kapott terveket valóra váltani.
Állítólag dr. W.O. Schumann, a Müncheni Műszaki Egyetem professzora és túletag is részt vett a munkában, aki nyilvánosan hirdette egy új, isteni technológia eljövetelét, szembeállítva a pusztító, sátáni robbanó motorokkal szemben a tiszta, természetes energiát. A Vril társaság célja egy olyan antigravitációs meghajtó kifejlesztése lett, amely a Föld energiahálózatával összhangban működik, kihasználva a mindenütt jelenlévő kozmikus életenergiát. A prototípus repülőkorongot Jenseitsflugmaschine, túlvilági repülőgép néven emlegették, és a beszámolók szerint 1922-re már épült is belőle valamiféle prototípus. Bár Hitler hatalomra kerülése után hivatalosan betiltotta az összes titkos társaságot, a Thule és Vril csoportok a háttérben, gyakran SS fedőegységek formájában tovább működtek. A Vril társaság által fejlesztett első működő korong állítólag az RFC-1 volt, mely 1934-ben tett egy rövid, bugdácsoló próbarepülést, pilótája, Lothar Weiss épphogy kiugrott belőle, mielőtt a jármű darabokra hullott. Ezt követte a javított RFC-2 és további modellek, míg végül a projekt felett átvette az irányítást az SS egyik különleges részlege, az E4 egység, amelyet kifejezetten az alternatív energiájú repülőeszközök fejlesztésére hoztak létre. Az okkult náci technomítosz csúcspontja a Haunebu és Vril típusú űrjárművek állítólagos összehangolása lett. A pletykák szerint a legnagyobb korong, a Haunebu 3 űrhajó, áprilisban már majdnem készen állt, amikor Maria Orsic 1945. március 11-én egy utolsó rejtélyes üzenetet küldött a Vril társaság tagjainak. Senki sem marad itt. Ez volt az utolsó hír felőle. Maria nyomtalanul eltűnt, ahogy a társaság többi tagja is. Sokan úgy vélik, hogy a médium és köre az utolsó pillanatban megszökött a háború pusztítása elől. Talán épp a Haunebu 3 fedélzetén, esetleg a Dél-Amerikában vagy az Antarktiszon létrehozott titkos náci bázisok egyikére. Vagy talán még ennél is messzebbre. A Dieglok körüli spekulációk között nem csak a repülő csészealjak szerepelnek, hanem még fantasztikusabb ötletek is. Némely forrás szerint a projekt SS kódneve Kronos, idő, és Laternenträger, lámpás hordozó volt, utalva egy időkapu lehetőségére. Ez szerint a náci vezetés abban reménykedett, hogy a haranggal az idő manipulálására nyílik mód. Az egyik verzió szerint megpróbálhattak egy időgépet létrehozni, amely képes információt vagy akár személyeket visszaküldeni a múltba. Például, hogy megváltoztassák a háború kedvezőtlen kimenetelét. Egy ilyen eszköz szó szerint utolsó mencsvár lehetett volna a Führer számára. A popkultúrában fel is bukkant ez a motívum. A History Channel ősi idegenek sorozatának egyik epizódja konkrétan azt sugallta, hogy a Dieglok egyfajta időutazó szerkezet volt, amelynek segítségével némely náci vezető elmenekülhetett a bukás elől. Innen erednek a sci-fibe illő találgatások, hogy Hitler nem a bunkerben halt meg, hanem egy párhuzamos idősíkba, vagy távoli világba távozott a harang segítségével. Más elképzelések interdimenzionális kapukról beszélnek. A harang aktiválásakor talán átmeneti torzulást keltett a téridő szerkezetében. Vannak, akik azt állítják, hogy a készülék tetején egy konkáv tükör volt, és működés közben ebben a múlt képei jelentek meg. Ezt onnan veszik, hogy a témával foglalkozó egyik szerző, Henry Stevens leírt egy történetet. Ez szerint a harang tetején levő különleges tükörben a kísérlet idején a múltba pillanthattak a jelenlévők, mintha egy időkútba néznének. Gént mások szerint a harang nem is a Föld technológiája volt. Talán a Földön kívüliek juttatták a nácik kezébe, vagy éppenséggel a nácik készítettek vele kísérletet egy idegen civilizáció, például az aldebaraniak elérésére. Az utóbbi gondolatot erősíti a már említett Vril médiumok históriája, akik szerint kapcsolatban álltak az aldebarani mesterfajjal, és nekik készítették elő az utat. Egy igazán merész elmélet szerint a harang valójában egy csillagközi hajtómű prototípusa volt, ami egy féred lyukat vagy hipertérablakot nyitott volna, lehetővé téve, hogy a náci elit elmeneküljön a világűrbe vagy egy másik dimenzióba. Ezek az elképzelések természetesen a sci-fi birodalmába vezetnek, de jelzik, milyen misztikus aura övezi a témát az alternatív történelmet kedvelők körében.
Akármi történt is valójában a harang és a repülő csészealjak körül, a háború végén káosz és titkolózás leple borult rá. Hans Kammler, az SS tábornok, aki több csoda fegyverprojektet felügyelt, 1945 áprilisában, miután utoljára Prágában látták, nyomtalanul eltűnt. Sorsa ismeretlen. Egyes jelentések szerint öngyilkos lett vagy harc közben meghalt, de holttestét sosem találták meg. Ez táptalajt adott annak az elméletnek, hogy Kammler talán az amerikaiakkal alkut kötve szökött meg. Nick Cook újságíró is felvetette, hogy Kammler az életéért cserébe átadhatta a Die Glock titkát az amerikai hadseregnek. Ezt a feltevést erősíti az is, hogy valóban létezett egy Operation Paperclip fedő nevű akció, melynek során az USA a háború után több száz német tudóst, köztük rakétamérnököket, fizikusokat, vegyészeket vitt ki Amerikába, hogy saját programjaiban hasznosítsa tudásukat. Így került az Egyesült Államokba például Werner von Braun és dr. Kurt Debusch is, akik a V2 programban dolgoztak. Sőt, Witkowski szerint Debusch és a neves fizikus Walter Gerlach neve az állítólagos Die Glocke dokumentumokban is felbukkant, mint a projekt tanácsadói. Debusch később a NASA egyik igazgatója lett, Gerlach pedig a német tudományos életben folytatta karrierjét. Elképzelhető hát, hogy a harang körüli know-how egy része csendben átkerült az új világba. Valóban, ahogy a háború után kibontakozott a hidegháború, mindkét szuperhatalom lázasan kutatta a náci tudományos örökséget. Az USA-ban a CIA és az amerikai légierő UFO jelentéseket kezdett vizsgálni, részben attól tartva, hogy a Szovjetunió esetleg rátehetett a náci repülő csészaj technológiára. Ekkoriban történt az 1947-es Roswelli incidens is, amely hivatalosan egy lezuhant meteorológiai vallon volt, de sokan UFO-nak vélték. Sőt, néhány alternatív teória szerint egy Németországból kicsempészett Haunebu szerkezet katasztrófája volt. Ennél is híresebb párhuzam. 1965. december 9-én a Kecksburgi incidens Pennsylvaniában. Szemtanúk egy tűzgömböt láttak az égen, majd az erdőben egy furcsa harang vagy makkalakú tárgyra bukkantak. A katonaság hamar lezárta a helyszínt és ponyvával letakarva elszállított valamit. Az esethez magyarázatul először egy szovjet műholdat, majd meteoritot emlegettek az illetékesek. Az ellentmondó nyilatkozatok pedig sokak szerint leplezést jelentenek. Joseph P. Farrell és más szerzők felvetették, hogy a Kecksburgi tárgy nem volt más, mint maga a Die Glocke, amely 20 évvel a háború után immár amerikai földön zuhant le, talán egy titkos kísérlet részeként. Noha erre sincs kézzelfogható bizonyíték, a történet vonzó. Azt sugallja, hogy a harang technológiája túlélte a háborút, és az USA titkos laboratóriumaiba került. Nem feledkezhetünk meg Viktor Schauberger tragikus történetéről sem, aki szintén az amerikaiak kezébe került. Őt 1945-ben elfogták, kihallgatták a repülő csészehaj kísérleteiről, majd szabadon engedték, de 1958-ban egy amerikai befektetői csoport meghívta Texasba, hogy ott folytassa kutatásait. Schauberger idős ember volt ekkor, és mire hazatért Ausztriába, teljesen megtört. Már nem én irányítom a saját elmémet, még a saját gondolataim sem az enyémek. Végül semmi sem maradt. Egy jövő nélküli ember vagyok, írta le kétségbe esetten fiának az amerikai útról hazatérve. 5 nappal később Schauberger meghalt. Sokak szerint megtört szívvel, mert az amerikaiak kicsikarták belőle minden titkát, majd magára hagyták. Hasonló összeesküvés elméletek keringenek arról is, hogy más náci tudósok, talán épp Kammler, a Paperclip keretében eltűntek a nyilvánosság elől, és az USA-ban vagy a Szovjetunióban folytatták munkájukat, új identitással. Egyesek még azt is felvetik, hogy a háború után létrejött amerikai űrkutatási és fegyverfejlesztési programok, például a CIA MK Ultra és más titkos projektjei, vagy akár a NASA korai antigravitációs kísérletei, mind-mind profitáltak a német Wunderwaffe kutatásokból. Van itt meg egy érdekes szál, ami kapcsolódik az előző videóm témájához, ami a High Jump hadműveletről szól. Ugyanis James Forrestához érkeztek az első jelentések a németek titkos repülőszerkezeteiről. Tudott a Glocke kísérletekről, és arról is, hogy ezek az Egyesült Államok birtokába kerültek. Amikor túl sokat akart beszélni, kórházba zárták, majd kiesett az ablakból, mintha valakik elhallgattatták volna. A Die Glocke és a Haunebu története a mai napig izgalomban tartja az emberek képzeletét. Bár a történészek többsége szerint ezek a történetek jobbára mítoszok, félreértett tények és tudományos fantasztikus túlzások keverékei, nem tagadható,
hogy a II. Világháború végi Németország légköre táplálta az efféle legendákat. A náci propaganda maga is rájátszotta, titkos fegyvereink majd győzelmet hoznak narratívára. És a valóságban is létező projektek, mint a sugárhajtású repülők, rakéták, titkossága további spekulációkat szült. Így aztán évtizedekkel később könyvek, dokumentumfilmek, videójátékok és internetes fórumok tucatjai szenteltek fejezeteket a harang és a repülő csészealjak rejtélyének. Mára a popkultúra része lett. Felbukkan a Call of Duty játék Zombies módjában, az Iron Sky film náci holdbázisán, vagy épp James Rollins és más kalandregényírók bestsellerjeiben. A legenda tovább él, mert több elemet is elegyít, ami rabulejti a képzeletet. Náci okkult tudomány, UFO-k és idegenek, világméretű összeesküvés, titkos föld alatti bázisok és eltussolt történelem. Ezek az elemek együtt egy alternatív történelmi sagát alkotnak, amelyben, ha csak gondolatkísérletként is megkérdezhetjük, mi lett volna, ha? Mi lett volna, ha a náci tudósoknak valóban sikerül antigravitációt vagy időutazást megvalósítaniuk? Mi lett volna, ha a háború után ezek a találmányok alakították volna a szuperhatalmak fegyverkezését? A józanész persze az diktálja, hogy mindez túl szép, vagy inkább túl hátborzongató ahhoz, hogy igaz legyen. Hiszen amint a szkeptikusok rendre rámutatnak, ha valóban lett volna ilyen csodafegyver, Hitler aligha habozott volna bevetni a végső órákban. Ha pedig az amerikaiak szert tettek volna rá 1945-ben, akkor miért nem látjuk nyomát a későbbi technológiai ugrásban? Miért rakétákkal jutottak a Holdra? Miért nem antigravitációs űrjárművekkel? Ezek a prózai kérdések arra intenek, hogy a D-Glock valószínűleg nem más, mint egy mi lett volna, ha mese a történelem peremén. Ám a rejtély éppen ettől szép, mert lehet, hogy sosem kapunk rá végleges választ. Így mindenki maga döntheti el, melyik verziót hiszi. A nézőre bízzuk, hogy a hallottakból mit fogad el igazságnak, és mit legendának. Zárásként álljon itt egy idézet az egyik hajdani rakétatudóstól, aki maga is közelről élte át a náci technológia csodáit és titkait. Nem sajátíthatjuk ki teljesen a bizonyos tudományos területeken elért rekordhaladásunk érdemét. Segítséget kaptunk. Nyilatkozta egyszer Hermann Oberth, a német rakétatechnika atya. Amikor megkérdezték, hogy mégis kitől, így felelt. A más világok embereitől. A következő videóban a Paperclip hadművelet mélyére ásunk, és megnézzük, hogy miről szólt ez a művelet, és mi történt a náci tudósokkal. Addig is iratkozz fel a csatornára, és kapcsold be az értesítéseket is, hogy ne maradj le a legújabb videókról. Valamint ha tetszett a videó, lájkolj és oszd meg a véleményedet kommentben. Találkozunk a következő videóban.